Egy bevezető, hogy... Most nem vagyok olyan állapotban, nem aludtam az éjjel. Na nem baj, Már azért reggel. próbáljuk meg. Vagy? Próbáljuk meg. Mi a gátvédel.hu weboldaltól vagyunk, hogy egy riportot szeretnénk készíteni önnel. Mi úgy hallottuk, hogy ön a 14. Hogy ezt Igen. fejtse már ki. Ha Jézus volt a 13. áldod, ott van. Most nem mondok jelenéseket, mert úgyse is rá senki, csak egy Adi Endre. A József, te ott van Szalontára. Így ütöttem azt a bronzszobrot, egy pincsologott nekem! S húvat a kutyatámblóba, mondom, hallja! Az öreg azt mondja, hun keresem már 15 éve, az álljon 12 éve, hogy hun van. Ugatott, vanyított a kutyám az állatokkal, akármelyikkel tudok kommunikálni. Legyen garam, legyen kutya, legyen ló, legyen kígyó, megfogom a kígyót, megpuszom, csípjé, meg nem csíp meg. Ez az isteni hatalom. De ez mi ott van? Ezért nem csípi meg? Ezért. Ha nem félek tőle. Ha félek a kutyától, megharap. És valami nyírfát is mondott, hogy kitépett? Hogy... Igen. Megkérdek szomszédémet a korba. De van allergiám is. Igen? Hazajöttünk egy eljegyzésről. Jó, de ezek bekattanak ilyen részletek. Nem baj. Most Nagyon jó. például eszembe jutott, mikor a kopaszfejük a kocsmába. Igen? Majd meg olyat kaptam ilyen pofán, hogy este elkaptam a tökit. De isteni csoda. Most azt mondja nekem a fiúnak a barátja. Nem tudom, hogy hívják, na mindegy. És hogy este már nem vártam, hogy ott ma máma jutott eszembe a bakkancsos, a kopaszfejek. Voltam, hogy jöttem. Mivel ott voltam, abba a kocsmába. Bár igen, hogy meg kidobó gyerek. Igen? Semmi. Az Isten oda vitt. Hogy este így elkaptam a tökét. Hát gondolhatod. Most értem el a bakkancsot. Ilyen bakkancsos, egy kopaszfej. Azért bejből a rendőrség. Hát a rendőrök ezek. Elkenfaj azért, mert leköpnek az a büdössor. Hát több jobban beszélek magyarul, mint akármelyik. Ha miért jöttek, onnan jöttek a keleti bős vagyok. Én meg az utolsó. Megmondom, a világon a legjobb költőíró, festő vagyok. Mint a Vángó, vagy hogy hittek, azt az elmegy, úgy intet csinálta, nem? Itt van a seggem. Itt. Most már így csinálom, látod miért? De én értem, hogy mi van benne. Tűz által fogunk, biztos, mint kimondta már ezt, hogy azt mondja nekem a Jehovit, hogy ez a... Na mindegy, most keresett, mert baj vagyok a nevekkel. Na mindegy, majd eszembe. De ezt magyarázza már, ezt ön rajzolta? Hát varagok, bazd meg! Újra, bazd meg, pestek! Ja, oda bent van. Az vályukból, ez betonból, mint az aukori. Ez egy tud csinál. Kézzel kivísem a kurva anyám, a körömmel, látod? Ezt mi? És mit ábrázol? Hát nem látod, ott van egy madár, nem? Ott van a galon, nem? Hol? Ott van! Hát Csak- az... csak- Aha. De jó, de nem tudom, elején lesz minden nap tekerem, azzal edzem magamat, ilyen zeiglévé, látod? És elejön, mert állocsolom, azt elejön. Jó, de volt egy orosz. Hogy hívták már ezt a rettenetével? Hogy hívták a rendesnek? Pontosan, iszom. Hát én lészem az egész kocsmát. Hogy? Minden, egy ládasot oda, az egy szuszra megiszom, csak jó, de ezzel fogadtam. Egy millió kötöttem alatt. Mert például azt mondja nekem az írás. Meg, hát ez az én sztorim, hogy akinek nem jutott ész, mikor az Isten osztotta az eszet, adott diplomát. Hát ott van a parlament felnök, bakkor, mert azt mondom, te jobbra, te balra, mars! Elszed itt de a koldusra ki gondol? Én például akkor már egy hétig mentem, eludtam, ide neki mondtam, felébredtem, egy hétig kibírom. És esküszöm, most lejár a 12. szeptember, megvan az ír, megvan minden jegy az óráról. Bemállítani. Ez a reinkarnáció nem tudja senki. Benne van Einstein. Benne van, ez volt a jobbos a faszom, hogy hívják már. Picasso itt van lenne. De jó, de az a 18-19 században. Mi? Einstein 50 évvel ezért halt meg, be akarom tenni egy úton tüzet. Einstein, ott az elbetű. Egy 7 osztályt végeztem, most pont 47 esztem, de pont. Most június. Utána jött a nyelvtudta. Itt is, ott is, amott is. Hogy írom. Olyan úgy írom dupla betű, mint az angol vannak, en meg az angol. Úgy írom, hogy dadogósoknak. És most jutott eszembe számtalan szebb gondolat. Míg állni rá, még. De hogy elmondom, eznek ott van Zsuzsika. Mondom, írja, hogy majd kiabáltam.
Ha nem kiabálok, nem kell. Most már azt mondtam mindenki, hogy ne üssetek meg. Jó, de én tudom. Ha egyszer megütnek, sztájket rá, harmadszor leütöm így, mint a filmen, ez egy olyan kurva. Üssék fel, balta, bakuljak meg. Üssék tégla, bassza Isten. Na bassza meg, mert káromkodok, mert megtanultam, hogy olyan csöcsönt káromkodok. Saján tudom, ki törül a memóriába. 3 éskor már szoptam, nem jártam seggenyi. Most elmegyek, és kérem, ki volt az édesanyám? Már tetszik neki. Szóval mondom, bocsáss meg, uram. Meg kijön, ha mérges, hogy te is elkáromkodod magad, nem igaz? Ha nem, akkor gondolom, ugyanannyi. Ki mondod, hogy nem mondod? Ezt mutassa, mit mutassak ma? Chuck Norris az elmehet. Kivegszakadom, de én elmeg. Ez aki volt, ez 49 másod elveszít a meccset. Most azóta feladom az övet. Hát akkor engem a hányszor ki akartak, mert nem 7-9 életem van a macska. Már kivittek a vasútra, kitettek Haut-Részegen. Csak azért, hogy menjek el. Felébredtem, azt sem tudom, hol vagyok. De tudom, ki tette. Most öljem meg. Pont a gondolatba, hogy hát öcsikém, mondom. Adattam neki. Mindenki csak adom. Annyi pénzre jött a fiam, azt sem tudta, hogy